Itt vagyunk. Hajók. És mi hajónk van már itt bedarúzva. Úgy látom, megyek a hajó felé. Jó munkát! Mikor kerültünk vízre? Ez. Most, ja. Köszi. Vagyunk. Nézzük az árbóc állapotát. Rendben vagyunk. Kicsit koszos a hajó. Jól nézünk ki. Sérülés nem látszik rajta. Szépen ki van kötve. Akkor szerintem beállok a helyünkre. Majd szervusz hajó. Itt az idő. Nincs nagy sérülés. Vízen vagyunk. Szép az állapota. Ez mi rajta vajon? Ez csak kosz. Ez csak kosz. Jó. Megnézzük belül is. A helyzet egész jól néz ki. Kellemes szél fúj. Hát szerintem aki is megyünk. Kötelek megvannak, bum megvan. Megpróbálom felszerelni, aztán rendben vagyunk. Dolgok jók. Kormány működik. Jó. Itt van egy dongó. Ezt mindig nehéz fölnyitni. Most nem is sikerül, de majd megoldom. Na, akkor hozom a cuccokat. Rendben vagyunk. Jó. Mi tollák szép állapotban eltéve, én lemosom őket. Hát akartunk szerelni sottot. Ez nem biztos, hogy most fogjuk tenni. Egy kis innivaló, megvan a sapkám. Ezt kerestem otthon. Innivaló, ennivaló. Szerintem rendben vagyunk. Stabilitásunk jónak tűnik. Most ki vagyunk kötve. Akkor hozom a cuccokat.